Tippek, trükkök, csali ötletek, végszerelék javaslatok, eredményes módszerek, versenyreceptek. Versenytitkok, Böne Gábor filmje. Köztudott, hogy a féderezés Angliából származik, de nem csak a féderezés, hanem a hozzá kapcsolódó zseniális megoldások és hasznos eszközök is tőlük erednek. Az utóbbi néhány év egyik legnépszerűbb horgászeszköze a metód féderkosár, amelyet Magyarországon töltögetős kosárnak neveznek. Azért töltögetős, mert a megtöltéséhez, a használatba vételéhez szükség van egy speciális eszközre, egy töltőszerszámra. Az eredményes használatához majd minden esetben finom szemcseméretű, gyorsan oldódó, nagyon agresszív halas eredetőanyagra van szükség. Ebben az esetben a horogra tűzött csali, vagy a hajszálökére felfűzött csali finom puha pontypelet, amelyet ráadásul a kosár magába rejt. Ez vízbe kerülve nagyon gyorsan kiadja tartalmát, nagyon gyorsan kioldódik a kosárból az eredetőanyag és a felcsalizott horog. A finom felhőre rászívó hal a horogot nem tudja kikerülni, szinte biztos, hogy a szájába kerül. Ennek a módszernek, a hazai népszerűségének az oka az egyik, hogy rendkívül hatékony kedvenc halunk a ponty megfogása során. Míg a másik ok, hogy meglepően kevés eredetőanyag kell ehhez a módszerhez, elegendő egy egész napos horgászat során 1-2 kg, ugyanis ehhez a technikához nem kell alapos eredetést végezni. A metódféderrel történő horgászat során kereső horgászatot végzünk, tehát az alapos eredés hiányában a halakat meg kell keresni, hogyha jó helyre dobtunk, azt néhány percen belül görbölő spicc jelzi, mint ahogy most is. A módszernek talán egyetlen egy hátránya van, már amennyire ez hátránynak nevezhető, hogy kizárólag intenzíven telepített nagy halsűrűségű tavakon művelhető az eredményesen, tehát kis halsűrűségű természetes vizeken ez a technikával némi túlzással abszolút esélytelen a horgász. Azonban ezeknek az intenzíven telepített tavaknak a drasztikus elterjedésével és ennek a módszernek a felerősödésével nyilvánvaló a létjogosultsága ennek megkérdőjelezhetetlen. Ó, egy gyönyörű szép ponty. A nap első metódféderrel fogott pontja. Gyors fotó, és mehet is vissza a halacska. Amikor az intenzíven telepített tavak témaköre szóba kerül, akkor nagyon sokan felszisszentenek és azt mondják, hogy ja, persze, hát ott könnyű halat fogni. Na most kérem, azok, akik még nem horgáztak ilyen tavon, azok állítják általában ezt. Ugyanis a legtöbb esetben, a legtöbb ilyen jól telepített tavon egy bizonyos mérethatár fölött már kötelező visszaengedni a halakat. Így a kicsi pontyokat, az 1-2-3 kilós pontyokat, az átlagos méretű halakat valóban viszonylag egyszerű megfogni. De a termetes 4-5 kg feletti halakat, már pedig a legtöbb ilyen tóban nagyon sok él belőlük, már nagyon nehéz. Ugyanis ezeket többször megfogták, többször visszaengedték, és ezeknek volt idejük megtanulni, kitanulni azokat a finomságokat, amelyekkel a horgászok nekik kedveskednek. A dolgukat tovább nehezíti, hogyha ráadásul horgászversenyen szeretnénk bizonyítani, és ott szeretnénk jelentős mennyiségű halat fogni. Nem véletlenül jöttünk el a Préri-tóra, amely Magyarország egyik legnépszerűbb intenzíven telepített magántó rendszere. Nagyon sok termetes hal él benne, nagyon kulturált, és több mint 20 éve működik már itt. Ezen a népszerű tavon sok-sok éve rendszeresen rendezünk mi is horgászversenyeket.
egyet általában tavasszal, egyet pedig késő ősszel. Így volt ez 2012 év őszén is, amikor a 12. Haldorádó Netbarát Vándorkupa került megrendezésre. A verseny népszerűségét jelzi, hogy általában mindig teltházzal megy, így volt ez ősszel is, amikor 80 fő ült le ezen a fantasztikus tavon. A verseny érdekessége, hogy a 8 oroszlás versenyidő alatt több mint 25 mázsa hal került kifogásra, 30 kg feletti átlagfogással. Ezt a versenyt 130 kg-ot meghaladó zsákmánnyal sikerült nekem megnyerni. Én versenykörülmények közepette ilyen mennyiségű halat még soha nem fogtam. Ez is jelzi egyébként ennek a tónak a hihetetlen halbőségét, illetve a dolog további érdekessége az, hogy ezt persze nem sikerül mindenkinek minden körülmények közepette teljesíteni, de aki eltalálja a halak ízlését, aki a megfelelő technikával, metodikával ül le ennek a víznek a partjára, az bizony könnyedén foghat mázsa feletti mennyiségű halat is. A versenyen elért nagyszerű fogást az angol method feeder technika és a klasszikus finomszerelékes feeder technika kombinációjának köszönhettem. Nagyon régóta kísérletezem olyan etetőanyagokkal, olyan csalogatóanyagokkal, amelyek nagy nyomás alatt, tehát versenykörülmények közepette is kiemelkedő módon tudnak bizonyítani. Ezeket szeretném most bemutatni. Mielőtt rátérnék az új termékek bemutatására, egy horgászbarátomnak, Zsittyán Tamásnak szeretnék köszönetet mondani. Úgy gondolom, hogy ha a metód féderes horgászat szóba kerül, akkor elsőként őrá gondolnak az országban nagyon sokan. Ő volt az, aki ezt nagyon magas szinten művelte, már kezdetektől fogva, és nagyon sokat tett ennek a módszernek a népszerűsítése érdekében. Nagyon sokat segített nekem, több verseny után konzultáltunk, és folyamatosan egyeztetve próbáltunk meg előrébb jutni versenyről versenyre. Hoppá, bocsánat. Közbekapásom van, ez is megvan. Tamás kezdetben pont itt a Préri-tavon bizonyította azt, hogy milyen eredményes ez a módszer. Ő tartja egyébként a pályarekordot, 130 kg körüli fogással. Nagyon fontos, hogy Tamástól nem csak én, hanem bárki tanulhat, aki kellő alázattal és tisztelettel fordul felé. Hiszen egy rendkívül segítőkész, nagyszerű pontyhorgászról van szó. Tamás, engedd meg, hogy a nagy nyilvánosság előtt köszönjem meg azt a sok segítséget, amit tőled kaptam, és ezt a kicsi pontyot neked ajánljam. A method feeder technikához, valamint a kitanult, öreg, sokszor megfogott nagytestű pontyok megfogásához egy különleges, nagyon magas minőségű etetőanyag és csali családot hoztunk létre, amely Top Method Feeder névre hallgat. Elsőként az etetőanyagot szeretném ebből a családból bemutatni. A széria 3 különböző, teljesen más jellegű etetőanyagból épül föl. Ezek a Maximum Green, a Premium Halibut és a Total Fish. Mindegyik halas alapú etetőanyag. Nagyon fontos, hogy nem csak színekben van eltérés, hanem az összetevők fajtájában is. A Maximum Green etetőanyag fő alapanyagai Angliából érkeznek, nagyon finom, nagyon tiszta halliszt felhasználásával készül. A 3 keverék közül ez a legkevésbé tapadós, ez oldódik a leggyorsabban, és ez a leglátványosabb, legfelhősebb oldódás közben. Olyan keverék, amely egész évben eredményesen használható. A Premium Halibut egy teljesen más jellegű halas keverék, amely alapját a jól ismert Black Halibut pellet őrlemény képezi. Ez egyébként Hollandiából érkezik. A keverék további különlegessége, hogy nagyon magas halolajtartalommal bír, ez különösen eredményes a felmelegedő és a már felmelegedett vizekben. Egy igazi kalóriabomba. A 3 keverék közül a legtapadósabb, így a víz hozzáadagolása során óvatosan kell vele bánni. A Total Fish a 3 keverék közül a legkomplexebb keverék, amely összetevőit a világ legjobb gyártóitól vásároltuk össze. Van benne LT94 halliszt, tonhalliszt, előemésztett halliszt, kender, repce és pelletőrlemény, valamint TTX, hogy csak a legfontosabb összetevőket említsem. A 3 keverék közül ez olyan közepes tapadó képességgel bír,
A hidegvízi horgászatok során, tehát például a tavaszi vagy a későőszi horgászatok során az egyik legeredményesebb keverék. Ebben a 3 keverékben sok év gyártói és versenyzői tapasztalat egyesül. Nagyon sokszor az eddigiek folyamán kompromisszumos megoldásra kellett törekednünk a termékek eladhatósága és versenyképes ára érdekében. Sajnos nem minden esetben használhattuk a legjobb összetevőket, azonban erre a termékcsaládra ez abszolút nem igaz. Egyetlen egy cél motivált, a legjobbat akartam bármi áron. Persze ez nem jelenti azt, hogy egy méregdrága, megfizethetetlen termékcsalád jött létre. A Haldorado termékek között egyértelműen ez a best of, ez a legjobb minőség, azonban úgy vélem, hogy az ára mindamellett egy kicsit drágább a hagyományos termékektől még mindig a magyar piactárca szerint megfizethető lesz, hiszen hasonló minőségű termékeket külföldi márkajelzéssel ellátva eddig lényegesen magasabb áron lehetett megvásárolni. Még egy fontos használati információ, annak ellenére, hogy mindhárom keverék egy kész, komplett, önálló etetőanyag, egymással keverhető. Ha például azt szeretnénk, hogy a Maximum Green vagy a Total Fish tapadó képességét növelni kell, akkor használjunk hozzá kevéske prémium halibut etetőanyagot. Egyébként csak is kizárólag a fantázia szab határt annak, hogy milyen módon, hogyan kombináljuk és keverjük egymással a különböző etetőanyagokat. Jó hal lesz. Jó erőben van, érzem a védekezéséből. A préri horgásztavon azért is szeretek egyébként horgászni, mert a halak rendkívül erőben vannak. Tehát látszik, hogy a tógazda, aki egyébként nem horgászik, hanem egy kiváló halászember, és a halakat saját maga neveli, nagyon ért a halneveléshez. Minden hal gyönyörű, egészséges és nagyon jó kondícióban van. Tehát ezek a halak, ezek nem adják meg magukat egy könnyen. Ezek nem Tesco-s pontyok, főleg, hogyha egy termetesebb egyeddel akar össze az ember. Ebben a tóban egyébként nem ritka az 5 kg feletti gyönyörű pikkelyes tőponty, és a nagyobbak akár elérhetik, vagy meg is haladhatják a 10 kg-ot. Miközben egy igazi kuriózum akadt, úgy látom, a horgomra, nem egy tőponty, hanem egy ritkaságnak számító tükörponty akadt a horgomra. A tógazda szerint a tükörpontyak aránya talán elér a 10%-ot, most ezen ritka halfajok közül sikerült egyet hologra kerítenem, amely szintén nagyon erővel küzd. Nem adja meg magát egy könnyen. Sokan tudják, hiszen ez is nyílt titok, hogy az eredményes metódfédeles horgászok a kevéske kosárba szánt etetőanyagjaikat még tovább tuningolják, tovább turbozzák, olyan különleges folyadékokkal, amelyekről a legtöbben csak sejtve tudnak valamit. Nos, lerántjuk a fájtlat, bemutatjuk ezeket a termékeket, amelyek 2013-tól a Haldorado termékpalettáin is elérhetők lesznek, Top Method Flavor néven. 3 különböző változatban, teljesen más összetevőkből épülnek ezek föl, nézzük meg részletesen, hogy melyik mit tartalmaz. A Black Squid Fantázia nevű folyadék tulajdonképpen nem más, mint a pontyhorgászat során bevált, a pontyok kifinomult érzékszerveire leginkább ható aminosav koncentrátum. A pontyok teljes értékű, egészséges táplálkozásához nélkülözhetetlen összetevők ezek, amelyeket a halak messziről megéreznek. A
A Green Pepper egy különleges fűszerkeverékkel ízesített, tömény betain kivonat, amely étvágygerjesztő hatása megkérdőjelezhetetlen. Végül, de nem utolsó sorban, itt van az egyik nagy kedvencem, a csoki és narancs aromával ízesített különleges folyadék, amely tömény melasz koncentrátumra épül, ami az utóbbi 2 évben vált igazán sikertermékké a pontyhorgászatban. Érdekes módon a melasz használata az román pontyhorgászoktól származik, legalábbis tőlük jutott el az információ hozzánk, hogy ez mennyire eredményes. A Maconkán megrendezett horgászversenyeken tapasztalhatták meg a bolylis pontyhorgászok azt, hogy mire képes a melasszal kevert etetőanyag, illetve metódmix, ami a bolylis pontyhorgászat során is rendkívül hatékony. Egyébként a román nemzeti válogatott a 2012-ben megrendezett pontyfogó világbajnokságon is aranyérmet szerzett. Tehát jelen pillanatban most ők a világ legjobb pontyhorgászai, tehát mindenképpen érdemes tőlük tanulni. Ez a melasz kivonat a hozzáillő csoki és narancs aromával válik egy igazán markáns, nagyon édes ízű folyadékká, amely egyértelműen a gyors, hatékony pontyhorgászat során is bizonyította fogosságát. Érdemes kipróbálni. Míg az első 2 folyadék, az aminósav és a betain, az inkább Angliából, az angol pontyhorgászatból került át és szivárgott be a magyar pontyhorgászatba is. Ezekkel a folyadékokkal 1-3 kg etetőanyag megízesítése lehetséges, amely nagyon drasztikus, nagyon erőteljes, markáns ízt és további csáberőt ad az egyébként is kiváló etetőanyagoknak. A Top Method család mit sem érne hozzáillő csalik nélkül, ehhez a legfinomabb puha pontypeleteket kínáljuk. Ízesítésük, aromásításuk megegyezik a Top Method Flavor aromákkal, azaz készül Green Pepper, Black Squid, valamint csoki és narancs ízesítéssel. Ezek a peletek igazán puhák, de mégis könnyedén horogra tűzhetők, vagy akár hajszalökére felfűzhetők. Lebegnek, egyértelműen elemelik a horog súlyától függően akár a teljes horgot, majd amikor megszívták magukat vízzel, szépen lassan visszasüllyednek a mederfenék közelébe, de akkor is olyan kibalanszírozott csalit kapunk, amelyet az etetőanyagra rászívó hal szinte kikerülhetetlenül a szájába fog tudni venni. Mindemellett a csali íze és aromája olyan, amelyet nagyon szívesen fogyasztanak. Mutatok egy érdekes csali kombinációt, amely a versenykörülmények közepette különösen eredményesen működött. Ez nem kellett más, mint 1 szem puha pelet, meg 12-14 szál szúnyoglárva. Érdekes módon ezt a pontyok rendkívül nagyra értékelték, és főleg a nagyja versenykörülmények közepette. Valószínűleg a kiélezett helyzetben a lefinomult kapások miatt szinte hihetetlen, de 1-2 perc múlva már kapás volt rá. Ezek az etetőanyagok és csalik elsősorban a metód fédel technikához lettek kifejlesztve, amelynek ugye a lényege, hogy a felcsúszott horog visszakerül a kosárba, abban el van rejtve, és amikor eldobjuk a végszereléket, nem kell azon aggódni, hogy az esetleg leesik róla, leválik róla dobás közben. Így a legpuhább csalikat is igen nagy távolságra tudjuk gond nélkül bevetni. Ez nem zárja ki egyébként azt, hogy a hagyományos bordás etetőkosarakba például ezeket az etetőanyagokat ne lehessen beletölteni. Azonban, hogyha a csalit úgy fűzzük fel, úgy kínáljuk fel és úgy dobjuk be, hogy az etetőkosáron kívül marad, sajnos számolni kell azzal, hogy ez le fog róla esni. Természetesen más, keményebb csalikkal már gond nélkül használható egy nyitott kosárral is. A szemfülesek már felfedezhették azt, hogy a végszerelékemen egy speciális, különleges, lapos fédelkosár található. Nagyon sokáig óckodtam ezek használatától, és a hagyományos angol metódkosarakat azért nem használtam kellően nagy bizalommal, mert mindig attól féltem, hogy amikor meg vannak töltve, bocsánat, közben kapás van. Mindig attól féltem, hogy amikor meg vannak töltve, akkor sajnos azok, amikor bedobjuk a vízbe, épp ellentétesen működnek, azaz a csali nem fölül, a kosár felső részén, hoppá, kis természetesen ígérkezik, hanem a kosár maga alá temethető a csalit. Nagyon sokat próbálkoztam és kísérleteztem a különböző kosarakkal, és arra megállapításra jöttem, hogy a legtöbb profi gyári kivitel is valóban maga alá temetheti
a csalit, és ekkor nagyon elszállatlan kell lenni a halnak ahhoz, hogy az végül is megtalálja azt. Nagyon sokat kísérleteztem a különböző kosarakkal, amelynek a végeredménye pont ez a kosár, amellyel most ezt a szép potykát fogtam. Éppen nem is a tó legnagyobb hala, de egy újabb hal, amely bizonyítja azt, hogy tökéletesen működik a módszer. Akadás itt is hibátlan, és erről a speciális kosárról beszéltem. Mehet is vissza. Mielőtt az általam használt féderkosarat részletesen bemutatnám, engedjék meg, hogy felhívjam a nagyon sokak által használt Preston féderkosárnak egy apró hibájára a figyelmet. Hogyha túlságosan tömör és nehéz falsű az eredetőanyag, a töltőszerszám segítségével is, amikor megtöltjük, előfordulhat az, hogy túltöltjük. Most szándékosan nem teszek rá csalit, csak hogy gyorsabban haladjon a dolog. Megnyomkodjuk. Oké. Kivettem az eredetőanyag töltőből, és már is látszik, hogy az eredetőanyag ebben a formában nem fölfelé helyezkedik el, hogy kellene, hanem sajnos a 45 g is kevés ahhoz, hogy átfordítsa. Nem sok kellene ahhoz, hogy kicsit levéve helyes pozícióba álljon. Most nézzük meg, igen. Tehát egy kicsit lecsípve ebből már abszolút tökéletes pozícióban áll, tehát garantáltan vízbeéréskor az ólom fog alulra kerülni, és így fog lesüllyedni a mederfenékre, de egy picit túltöltjük, mint az előbb, hogy látható volt, képes arra, hogy átforduljon. Ebben az esetben nem lehetünk 100%-ig nyugodtak, hogy amikor ez mederfenékre lesüllyed, akkor nem éppen pont így fog a fenékre lesüllyedni, és a beletömött csalival együtt sajnos eltemeti azt. Így aztán várhatjuk a kapást. Nézzük csak meg, hogy mennyi etetőanyag felvételére képes úgy, hogy még nem fordul át. A kosár súlya 45 g, megtöltöm újfent a kosarat, szándékosan ügyelve arra, hogy jó pozícióban álljon majd. Ellenőrizzük le még egyszer. Igen, tehát most tökéletes pozícióban van, tehát így biztosak lehetünk benne, hogy ez majd így fog a mederfenékre süllyedni, és most mérjük meg azt, hogy hány gram etetőanyag felvételére képes. Légy szíves, Karcsa, rakd ide a mérleget. Tehát az alapsúly a kosárnak 45 g, a teljes tömege pedig 70 g. Tehát pont 25 g etetőanyag felvételére képes, és így biztosak lehetünk abban, hogy helyes pozícióban, azaz ebben a formában fog a mederfenékre süllyedni. Nézzük meg, mire képes az általam tervezett kosár, amely egy 30 g-os és 50 g-os kivitelben kerül majd forgalomba. Ennek az alapját egyébként a sokak által már ismert, és szintén a metód féderezéshez már használt, hagyományos, normál deáki kanálféderkosár alkotja. Ennek is egyébként a hibája az, hogy egy kicsit túltöltve, ebben a formában, a gyári kivitelben, már is megmutatom, bum, azonnal átfordul. Tehát ebben az esetben, ha szeretnénk, ha nem, ez így fog a mederfenékre süllyedni, maga alá temetve a csalit. Ahhoz, hogy ez ne következzen be, néhány fontos módosítást kellett végrehajtani. Először is a kosárnak a két szélén a belefűzött zsinórvezető cső kilépő és belépő pontját magasabbra kellett emelni. Ennek köszönhetően a kosár súlypontja alacsonyabbra került, amely lényegesen több etetőanyag bevitelére képes. Már is megmutatom, hogyan néz ez ki az egyik végszelékem segítségével. A kosár alapsúlya 30 g. Nézzük meg, hogy milyen mennyiségű etetőanyagot képes úgy magába tartani, hogy helyes pozícióban álljon. Hát ez meg se kottyan neki, ez jól látszódik. Ez sacra egy 30 g lehet. Próbálom tovább növelni a terhelést. Elég nagy kupac etetőanyag van rajta, nézzük meg, hogy hogy áll. És lám, még most is a pozíció tökéletes. Egy ilyen nagy kupac etetőanyaggal is abban a pozícióban áll, ahogy azt én szeretném. Nézzük meg, mennyi ennek az össztömege. Nem látom innen. A kosár teljes tömege megtöltve 76 g, az alapsúlya ugye 30 g, tehát összesen 46 g etetőanyag befogadására képes. Az durván 100%-kal több, mint az egyébként 45 g alapsúlyú Preston féderkosár. Hogy teljes legyen a kép, nézzük meg, hogy az 50 g-os, ugyanis két változatban kerül ugye a forgalomba, 30 és 50 g-os változatban, az mennyi etetőanyag bevitelére képes. Mindjárt fölfűzöm egy zsinórra.
Ez már tényleg egy rendkívül nagy, aránytalanul nagy gombóc. Nézzük meg, hogy ez hány grammot nyom. A kosár teljes tömege 112 g, 62 g bevitelére képes az 50 g-os kosár. Úgyhogy még tökéletes pozícióban áll. Két további előnyét emelném még ki ennek a kosárnak. Az egyik az, hogy a 15 cm hosszúságú vezetőszárnak köszönhetően sokkal stabilabban, sokkal egyenesebben repül, mint a vezetőszár nélküli hagyományos töltögetős kosarak. Egyébként ezt is lemértük, minimálisan 5-8 méterre lehet nagyobbat dobni a vezetőszárral ellátott féderkosarakkal, mint a vezetőszár nélküliekkel. Na most ráadásul arra is beszélve, hogy sokkal pontosabban lehet vele dobni, például olyan oldalszélbe, igaz, hogy most nem túl erős, de oldalszélbe, mint például most. A másik előnye pedig az, hogy ennek a megtöltése sokkal egyszerűbb, mint a hagyományos töltögetős kosarak, nem igényel semmilyen töltőszerszámot, nem kell hozzá más, mint egy kéz. Célszerű 2 lépésben megtölteni, már is megmutatom, hogy hogyan, amikor fel van csarizva a horog. Elsőként a bordákig töltsük meg etetőanyaggal, így. Majd a következő lépésben helyezzük a csalit az etetőanyag kupasz tetejére, és erre nyomjuk rá az újabb etetőanyagot. És ez szépen magába temette, elrejtette a puha csalit, amelyen nem kell aggódni, hogy dobás közben leesik, hiszen benne van az etetőanyag kupac közepébe, amely oldódáskor viszont elsőként fog a halak számára elérhetővé válni. Lehet, hogy nem olyan szép, főleg, hogy még ráadásul csak prototípusokról van szó, mint neves angol vagy külföldi társai, de hogy hatékony, az megkérdőjelezhetetlen. Filmek általában mindig valami hatalmas nagy ponttyal szoktak befejeződni. A megszokottól eltérő módon most ezzel a kis ponttyal búcsúzok el önöktől. Ő a jövő nemzedék képviselője, bízom benne, hogy mindenőbb olyan nagyra nő, mint amilyen nagy halat szeretnének önök is kifogni. Remélem, hogy felkeltette az érdeklődésüket a metódmódszer magyar módra, és mielőbb, amint tehetik, ki fogják próbálni. Viszlát, halacska!